Sziasztok, fiúk! Egy új embert készítek a Gates of Andoromból, hogy tudja megmutatni az elejétől. Fiú leszek, az biztos. Legyen például egy ilyen hosszabb haj, és legyen ilyen szürke. Akkor háromfajta lehet ember, macskaféle, tündér. Én az embert szeretem legjobban. És megidézők leszünk. A nevünk az lesz, hogy Ruma Park 2001. Csak 9-es szinttől tudjuk indítani minimum. Ja, ez már nem jó. A Ruma Park 2001. Név már foglalt. Akkor Ruma Park 2004. Remélem ez már nem foglalt. Nem. Ez most jó lesz. Akkor amit látjátok, innen kezdődik. Itt van a vezér. Pillanat, egy kicsi idő. Ups, megnyomtam. Érdekes ez. Csak egy ilyen vásárlási oldal. Holdkövekért azt meg lehet venni a weboldalról. Ilyen nincs. Na akkor ezek a támadásokat újra rendezem. A megidézőknek az egy különleges tulajdonsága, hogy tudnak megidézni dolgokat. Van védőkristály, és mindenféle egyéb támadó. Akkor itt rakjuk is be a támadásokat. Nem sokára meg is vagyok. Még vannak az irányítások. Ezt a második oldalra rakom. Amúgy nagyon köszönöm az egy feliratkozót is. Nagyon örülök neki. Akkor a küldetést készítsük el. Maraddal kell beszélgetnünk, és be kell regisztrálnunk az őrnél. Ez a küldetésünk most. Kifelejtettem a házi állatomat, és azt a képességet, amivel ide vissza tudok térni, hogyha a bajba vagyok. Hátast, az emberek mindig egy barna lovat kapnak, a macska félék azok egy bikát kapnak, és a tündérek pedig egy szarvast. Jutalmat kell választani, inkább ezt a fejbántot választom. Kapok egyből 2 küldetést.
Van néhány kisebb hiba a játékban, de nem annyira nagy problémák. Például az egyik legnagyobb hiba, hogy vannak olyan szupererős ruhák, amivel akárhányos szintű bosszokat, vagyis főellenségeket le tudsz győzni, és aztán a végén nem lesznek küldetéseid egy idő után, hogyha nem érsz el egy bizonyos szintet. És például az is egy hiba, hogyha az állatodon, az állatodon ülsz, hátasodon, akkor, hogyha megnyomod, most beraksz egy új öltözetet, akkor sajnos felállsz a lovadon. Most állni fogsz egy lovon. Ami egy igencsak értelmetlen dolog. Kérlek, iratkozzatok fel következő videóimra, hogyha tetszik. Iratkozzatok fel a csatornámra, nagyon szeretném, nagyon értékelném. Nem sokára a csatornámnak is egy jobb nevet fogok rakni. Jaj, nagyon hamar veszem az életemet. Mielőtt vannak harcok ebbe a játékba, kihirdetik a toborzást, és ingyen akármilyen csatatérre elmehetsz. Most például van Ardírba, Gebrába, Ticonderogába is esetben. És ha van klánod és nagy szintű vagy, akkor te is foglalhatsz területeket. Ami egy nagyon hasznos dolog. Nem sokára 11-es leszek, és akkor már a sötét végzetem is, és azok a megidézett tárgyaim is nagyobb szintűek lesznek, velem együtt fejlődnek, és nem sokára lesz egy kicsi házi állatom. A kezdő házi állat mindig egy méh, de te akármilyen házi állatot vehetsz, tetszésed szerint. Vehet sárkányt, szellemet, akármit. Tizenegyes szintű is vagyok. Megidézhetek egy új sötét ritust, hogy az is 11-es szintű legyen. És felvettem a 11-es szintű vadpumának most a 11-es vadpumát meg tudom már idézni.
Jaj, tele volt a zsákom, most nem tudtam felvenni a dolgokat. Hát ezek a dolgok itt sem sokat segítettek, csak egy gyűrű van, amit fel tudok használni. És ki tudom bontani a jutalmamat 10-es szinten. Kaptam egy 10-es szintű titkos iratot, az Istenek ajándékát, és 140%-os fejlődési ital egy órára, és megkaptam a 15-ös szintnek az új ajándékot. Jaj, nem, mindjárt meghalok. Jaj, ez szerencse volt. De jó, kaptam egy kis állatot. Házi állatruna. Megkaptam egy pumát. Na ez nagyon jó lesz. Meg is idézem. Hát, mi legyen a neve? Hogyha jó nevet kitaláltok, meg nem idézem meg az állatot, hogyha egy jó nevet kitaláltok, akkor meg kell írjátok le kommentbe. Nem sokára egy Terraria sorozatot is el fogok kezdeni. Ha van egy bizonyos játék, amit meg szeretnétek nézni, akkor mondjátok meg. Ha nincs lehetőségetek, hogy játszodjatok rajta, mondjátok meg, írjátok le azt is kommentbe, bemutatom nektek azt a játékot nyugodtan. De jó, megvan a szerencsés számos küldetés. És kaptam 11 ezüstöt. Nem nagy szám, de örülök neki. És még kaptam tapasztalatbonuszt. Jaj, na, ilyen nincs. Véletlenül megint elfogadtam a kiképzést a pumákkal. Azt a küldetést ki is törlöm. De jó, már 12-es szintű vagyok. Most még hamar fel tudok fejlődni, de aztán majd nagyon lassan fog menni a fejlődés. Sajnos.
Olyan még semmi új használható dolgot nem találtam. Most már ilyen medvéket kell legyőznöm. Csak hagyjanak már békén. De jó van egy új rekordom. Játék elején mindig kapunk kezdőcuccokat. Hát például minden fegyvert, kezdőfegyvert úgy neveznek, hogy Sondo Leon, valami ilyet. Ebben az esetben egy bot. Sondo Leon botja. Az éjjeljáróknál Sondo Leon csakramja. Ezeket az undorító vérfarkasokat kell legyőznöm. Be is fogok egy vérfarkast házi állatnak, csak találjuk 12-es szintű hátra van. Sajnos nem találok. Egy ilyen pengés, 11-es pengés vérfarkast befogok, az is jó lesz. Meg is vannak. Nézzétek, most már a köré ilyen farkasok vannak megidézve. Ja, ezek is az én szintemen fejlődtek, ezt nem is tudtam. Berakok ide, nem védőkristályt akartam. És sötét kristályt. Leraktam védőkristályt, ez nagyon hasznos, védelemkristály az a neve, ami ilyen effektet ad. A védelmező kövének sugara, pillanat, kell egy ügyet lerakjak. Addig lerakok egy ilyet, mert más nem tudok. Akkor most lerakhatok egyet. A védelmező kövének sugara megnöveli a mágikus és fizikai védelmező képességet 180%-ra. És akkor itt ez minden 13, a sötét kristály az olyan, hogy minden 13 méteren belül levő szörny rátámad a kristályra, és szerencsére nem rám. És addig én kinyírhatom őket, hogy a megidézett szörny nem legyőzheti őket. Ezt el kell küldenem. Ezt támadjon meg mindenkit.
ezt a harapos medvét, és ezt a bosszot még legyőzöm, és utána pedig befejezem a videót. Megidézek pár segítő dolgot, például a sötét részetemet. És aztán ott gyorsan megidézek egy védő kristályt, hogy nagyobb legyen a védelmem. Itt is van a harapos medve. Meg is van idézve. Csak mostan kell vigyáznom, hogy le ne győzzem. Ez nagyon hasznos, ez a védelem kristály. Harapos medve nem sokára meghalt. Na de jó. Na de jó, vannak új dolgaim, amiket fel tudtam végre venni. Kezdő dolgok helyett vannak jobb dolgaim. Az újonc dolgait kidobom. És megint a lélekerőgyöngy feltelt. Akkor most maximum 80 ezüstöt és 461 bronzot kaphatunk. Hát 13 ezüst. Kaptam ennél jobbat is. Úgy tűnik, hogy még van egy kevés idő, úgyhogy még megcsinálok egy feladatot. Úgyis ez egy nagyon rövid feladat. Annyira élvezem a megidézett szörnyen azokat az effekteket. Például a tűz és az a sötét. A kinézetük nagyon vagányak. Örülök a rovamra, hogy sokkal jobban haladok. Nagyobb szintű is lettem. Hát... ezek nem könnyű küldetések itt még. Hát ennyi lett volna a videó. Remélem sokan meg fogjátok nézni. Remélem lesz több feliratkozom. Sziasztok!